Okay, so now I really do would like to welcome you at this week's edition of Weekly Discussions for our Languages Matters project. In torej še enkrat pozdravljeni na tokratnem tedenskem pomenku. Z nami je profesorica doktorica Aniko Bereksazi, profesorica filologije na Transkarpatski Madžarski univerzi, Ferenc Rakovci II, or in English. So I'm joined by Dr. Aniko Bereksazi, full professor of philology at Ferenc Rakoczy, the second Transcarpathian Hungarian College of Higher Education. So just a few words about our today's speaker. I will ask her to complete my notes if I forget something or if something is maybe Thank you very much. I wish everyone a good evening and thank you for your attention. My name is Bereksazi Aniko from Ukraine, from Transcarpathia. I'm professor from Transcarpathia Hungarian College. Добрый вечер. Похоже, как на русском и как на украинском. English, it's not my strongest language, but I'm trying. I will give my lecture in two languages, in English and in Hungarian, and the slides in English. I hope so. Okay, wonderful. Yes, so maybe just a few. Do you want to start, Aniko? Is it okay? Would you like? Yes. Okay, wonderful. So the presentation first, and then your questions, the audience after in the discussion. Okay, and we'll help moderate. 35 or 60 minutes. Yes, that's right. Yeah. Is that okay? 45 to 60 minutes? Yes. Yeah? Okay, wonderful. Good. Yes. So as you probably know, in Transcarpathia, there is a native Hungarian minority. We have Hungarian language schools, Hungarian language college in Beregszás. Also, the political and educational situation of the Hungarian minority in Ukraine has become difficult since 2070 due to the new educational law. It aims to assimilate the minority language education. But in this lecture, I will not speak about this, but mainly about the positives. The topic of my presentation today, teaching Hungarian as a mother tongue language, the Hungarian schools in Transcarpathia. Szeretettel üdvözlök mindenkit Kárpátaljáról. Kárpátalján élnek magyarok, egy 150-200 ezres magyar közösség a becslések szerint. Van magyar iskolarendszerünk, van magyar főiskolánk, nem könnyű most a helyzetünk. Az oktatáspolitikai helyzet 2017-ben megváltozott, rosszra fordult, az országos tendenciák az asszimiláció felé mutatnak, de az előadás nem erről, hanem inkább a pozitívumokról fog szólni, arról, hogy hogyan zajlik, milyen célok mentén az anyanyelvű oktatás a kárpátaljai magyar iskolákba. The use of mother tongue education has been one of the most interesting topics in recent years in linguistics, educational politics in the entire Hungarian language area. In this lecture, I present what's connection between mother tongue education and the linguistic planning goals of a community on the example for the Hungarian mother tongue education in Transcarpathia. A nyelvpolitika, oktatástervezés és anyanyelvi nevelés kérdése a magyar nyelvterületen az utóbbi években igen sokat emlegetett érdekes kérdés. Én ebben az előadásban a kárpátaljai magyar közösség példáján akarom bemutatni, hogyan függ össze a nyelvi tervezés és az oktatásnak, az anyanyelvi nevelésnek a tartalma. The language planning goals and educational planning of a community are closely related. The choice in the content and methods of education may influence the future of a community.
The goals, long-term goals of the Hungarian community in Transcarpathia is preservation of mother tongue language, preservation of mother tongue's culture and identity. And Hungarian language schools, our schools, is one is of most important setting for it. The principles, methods and contents of teaching Hungarian as the mother tongue in the minority situation have a great weight in the achievement of language goals than in states. A nyelvi tervezés és oktatástervezés meghatározhatja egy közösségnek a jövőjét, szoros összefüggésben van egymással, ezért fontos, főleg kisebbségi körülmények között az oktatás tartalmának és módszereinek a megválasztása, mert ezzel befolyásolhatjuk egy közösségnek a jövőjét. A kárpátaljai magyarságnak nincsenek annál nagyobb álmai, csak meg akarják őrizni a kultúrájukat, vagy kultúránkat, nyelvünket, iskoláinkat, és ehhez nagyban hozzájárul az, hogy milyen célok mentén szervezzük a magyarnak, mint anyanyelvnek az oktatását az iskoláinkban. What's this educational planning goals in community? First, formation bilinguism, mother tongue dominance bilinguism, and knowledge of the state language is Ukraine, and the foreign language in our schools almost English. Important goals: preservation to the mother tongue school network, the identity, the value, local culture and local prestige of Hungarian language in this culture. The content of school curricula and the method is play an important role in achieving these goals. Az oktatástervezési céljaink vannak itt felvázolva röviden. A kisebbségi közösségként a két- és többnyelvűség a túlélés egyik feltétele. A kárpátaljai magyar közösség számára az anyanyelv domináns kétnyelvűség volna az ideális, ami igazából többnyelvűség, mert az anyanyelv mellett az államnyelv ismeretét, és ez az ukrán, és egy idegen nyelvnek az ismeretét, ez az iskoláinkban leginkább az angol is feltételezi. The aims of mother tongue education. First of all, formulating the intent of mother tongue use. Formulating the ability to use situational language in oral and in written situation. Preparing our students, preparing Hungarians for the real life, ability to solve real communication situations. A legfontosabb célok a anyanyelvi nevelésünkben a legfontosabb az, hogy akarjanak, hogy szándékában álljon a jövő nemzedékének magyarul beszélni. Az iskolának a feladata, hogy kialakítsa a szituációhoz igazodó nyelvhasználat képességét a szóbeli és az írásbeli szituációkban egyaránt. Nagyon fontos az, hogy a való élethez, a real life-hoz igazodjon mindaz, amit tanulunk, haszna legyen annak, amit az iskolában a tanulóinknak közvetítünk. The most important question in content of mother tongue education is what to teach. What to teach? Grammar or communication skills, standard variation of language, or other substandard variation. We think in Hungarian school we need to teach not
only a standard variation of Hungarian language, but other variants, dialects, contact variants, Hungarian language, need to teach a grammar too, but grammar functional approach, teaching grammar a functional approach with contrastive methods. With contrastive methods, contrastivity, 3 languages: Hungarian, Ukrainian, English, and contrasting language variants, Hungarian standard and Hungarian dialects used in this area. Hoppá. Magyarul elfelejtettem elmondani. Mit tanítsunk? Ez az anyanyelvi nevelés egyik legfontosabb kérdése. A mit tanítsunkra a mi válaszunk az, hogy elsősorban a nyelv használatát kell megtanítani, nem csak grammatikát, és nem csak a standard nyelvváltozatot, hanem a standard mellett a többi nyelvváltozatot, a helyi nyelvjárásokat, a helyi kontaktus változatokat is meg kell tanítani, és azoknak a használati körét. Grammatikát is kell tanítani, de nem öncélúan, hanem funkcionális megközelítésben, szintén a használat felől megközelítve az adott grammatikai kategóriát, és mindezt összehasonlító kontrasztív módszerekkel a nyelvek és a nyelvváltozatok viszonylatába is használni ezt a fajta kontrasztivitást. How to teach? Second questions, how to teach this by subtractive or additive methods. Subtractive methods, the learner learns a standard language variation, and only standard have a prestige, and only standard is right. Additive methods, the learner learns a standard in addition of this base language variation. Subtractive, subtracting some parts, and additive, adding some parts. Ez a 2 lehetőség van, úgy gondoljuk, vagy subtraktív, vagyis felcserélő, vagy additív, magyarul hozzáadó módszerre tanítunk. A felcserélőnek az a lényege, hogy csak a standardbe hisz, és a standard az egyedüli értéke, presztízse bíró nyelvváltozat, és a többi változat értéktelen. Az additív ennek az ellenkezője, azt mondja, hogy a standard mellett minden más nyelvváltozat is értékes, a helyi dialektusok és a helyi kontaktusváltozatok is. A dián igyekeztem leegyszerűsíteni, hogy a szubtraktív az elvesz valamit, az additív pedig hozzáad valamit a tanulónak a nyelvi repertoárjához. The content of education influencing many factors. Most important factors in the slides: the minority situations, the traditions, the emotional saturation, and the consequence of the language cultivation approach. Sok tényező befolyásolja az oktatás tartalmát, azt, hogy ki hogy viszonyul hozzá. A legfontosabb tényezőket írtam fel a diára. Maga a kisebbségi helyzetben egy kisebbségi nyelvhez más a viszonyulás és mások az elvárások. A megfelelés kényszere, ez azt jelenti, hogy az ukrajnai törvényeknek, előírásoknak, tanterveknek is meg kell felelni, és a magyarországihoz is hasonlítani szeretnének legtöbb esetben a kisebbségek. Ott van a hagyomány, ami alapvetően a grammatika tanításra összpontosít. Kisebbségi helyzetben mindig egy ilyen érzelmileg felfokozottabb viszonyulás van az anyanyelvhez, a kisebbségi nyelvhez, és a legfontosabb, a nyelvművelő szemléletnek, vagy a nyelvművelő módszernek az öröksége, the language cultivation approach, it is a subtractive way. Ez én szerintem már lejárt, a felcserélő szemlélet, a nyelvművelő
szemléleten alapuló felcserélő módszer már a múlté. Ezt egy kicsit át kell gondolni. A nyelvművelés az a standard változatra épít, mi pedig úgy gondoljuk, hogy a többi változatnak is helye van az oktatásba. Vagyis a legfontosabb kérdés, most important question, subtractive or additive. This is a background of this question. First, this question for the textbooks and content of Hungarian education of Transcarpathia was in 1995 in Ungvár, in Hungarian Social Linguistic Conference. This was the first open public discourse of the linguistic diversity in the textbooks. Of the textbooks, Hungarian language textbooks of minority regions, including in Transcarpathian Hungarian language textbooks. Creating scholars formulated the same problem at the same time. Peter Stradgil was in this conference, Miklós Kontra, Gábor Tolcsvai Nagy, Sándor Klára, Vörös Otto, and from Transcarpathia, about this question, István Csernicskó and myself presentation the lecture. This was a first step. A hátterét a kérdésnek 1995-ig kell visszavezetnünk, akkor Ungváron volt a 20. élőnyelvi konferencia, és ott merült fel először a kárpátaljai magyar tankönyveknek és a kisebbségeknél használt magyar tankönyveknek a kérdése, hogy ezek a tankönyvek hogyan viszonyulnak a nyelvi változatossághoz. Egyszerre több tudós, több régióból vetette fel ezt a kérdést, a nevük olvasható a dián. Kárpátalja részéről Csernicskó István és jómagam tartottunk előadást, és ez volt az első lépés, ami elvitt minket ebbe az irányba, hogy a kárpátaljai magyar anyanyelvű oktatásnak a kérdéskörét kezdtük vizsgálni. This was the first step. The question was how effective the mother tongue education in Transcarpathia. This education was a subtractive education, and we let's see how effective these subtractive methods. Was many problems with methods and with textbooks. The question was how effective is the subtractive method used in the Hungarian mother tongue education in Transcarpathia? How effective textbooks? These textbooks textbooks from the time of the Soviet Union was grammar-centered and ignored linguistic diversity. This approach was subtractive. Hungarian language textbook from Hungary do not offer a solution to this problem. They are a problem. Language situation in Hungary not equivalent with language situation in Ukraine, in Transcarpathia. Transcarpathia is a multilingual region. We have a problem jellemzően erre a területre jellemző problémák. Tehát ez volt a kérdés, hogy mennyire hatékony a magyar nyelvű oktatás a kárpátaljai magyar iskolákban. Azt tudtuk, hogy ilyen felcserélő szemlélettel folyik, és meg akartuk nézni, hogy mennyire hatékony. The answer for the question was the School 2000 study. School 2000 study was a research, very important research with 675 respondents, students of Hungarian high school in Transcarpathia a year before graduation.
And the question of this study was, is a subtractive method effective or not? This subtractive approach, homogenizing approach, is effective or not? And answer this research was not. I read more in our publication for this. Az Iskola 2000 vizsgálat egy mérföldkő a kárpátaljai magyar anyanyelvi nevelés történetében. 675 iskolást kérdeztünk meg egy kérdőívvel, különböző nyelvi változatokra kérdeztünk rá, és mértük az iskolai oktatás eredményességét, és az jött ki, hogy nem eredményes. Jelen előadás szempontjából tulajdonképpen a számok nem számítanak, az számít, hogy a vizsgálat azt igazolta, vagy azt mutatta be, hogy ez a homogenizáló, a standardet a középpontba állító szemlélet, ez a felcserélő szemlélet, ez nem eredményes. No effective. What does the numerical data mean? The use of subtractive approach has failed. The Hungarian mother tongue education in Transcarpathia must be transformed. And we think the use of additive approach instead of the subtractive one, because the characteristic of the additive approach is in slides. Úgy gondoljuk, hogy a felcserélő szemlélet, a vizsgálat számszerű eredményei mutatják, hogy megbukott, ezért új módszerre van szükség, vagy volt szükség, ezt már 2000-ben tudtuk. Ez az új módszer az additív módszer, és az additív módszernek az előnyei a következők, ezek láthatók a dián. Characteristic of the additive approach. Traits linguistic diversity as a fact. The additive approach think not not only standard exist, not only standard variant exist, and not only standard variant valuable. Dialects and contact variants also valuable. And the real linguistic situations, Hungarians in Transcarpathia use almost not the standard variation, dialects and contact variation. And we think in education, have a place for this variation, because our goals prepared and developing communicative skills students and preparing students for the real life. Úgy gondoljuk, hogy a standard mellett a nyelvjárásoknak és a kontaktus változatoknak is helye van az oktatásban, mert a való életben a kárpátaljai magyarok sok helyzetben ezeket használják, és ezért az oktatásnak figyelembe kell venni a kárpátaljai magyarság valós nyelvi helyzetét, a nyelvjárásokat, a kontaktusváltozatokat, és ezt figyelembe venni az oktatásban. A következő kérdés, hogy lehet ezt megcsinálni. Mik a feltételei annak, hogy ezt megcsináljuk? How do this? How conditions for realization? 5 important points for my mind. Existence of fundamental research and implications this research results of this research to education.
preparing new textbooks, curriculums, teaching aids, methodological guides. Third, the Hungarian teachers education, Hungarian teachers training, and methods of this teachers training, professional training and scientific conference, and fifth, science education of young generation in Transcarpathia, in our college, for example. Felírtam ide az 5 lényeges összetevőjét annak, hogy hogyan lehet megvalósítani ezt az additív módszert az oktatásban, mik ennek a feltételei. A tudományos kutatások eredményeinek az oktatásba való beépítése, új tankönyvek, tantervek, módszertani útmutatók, a tanárképzés módszereinek és színvonalának, céljainak a megváltoztatása. Mi itt a főiskolán, a Kárpátaljai Magyar Főiskolán ezzel próbálkozunk. A tanárok továbbképzése, a 4. és az 5. a tudományos utánpótlás nevelés, a fiatalok nevelése. Az elmúlt 15-20 évben mi ezzel próbálkoztunk. What our books about the additive approach, results of our research. In left side, new curriculum, new textbooks, and methodological guides in right sides. First step was the new curriculum. The new curriculum codifies the additive approach. Goals of the teaching of Hungarian language, not only the teaching of the grammar, grammar of functional way, but not also grammar, local variations, language variability, and real language situation, our language situation in Transcarpathia. In this curriculum was new topics: languages, linguistic versions, language variability and relative constancy, one person, several language versions, virtual equality and current inequality of language versions, language discrimination, situational language use adapted to the speech situation, and also this was first step. Az első lépés az volt, hogy új témakörök kerültek be ebbe az új tantervbe. Ezen a dián az új témakörök közül olvashatunk néhányat. A legfontosabb a nyelvi változatosság, az, hogy egy ember nem csak egy nyelvváltozatot beszél. Nagyon fontos, hogy a tanterv beszél a nyelvváltozatok mellett a nyelvi diszkriminációról, beszél a helyi nyelvváltozatokról, a nyelvjárásokról, a kódváltásról, és a legfontosabb, hogy a fő céljának a szituációhoz igazodó nyelvhasználat képességének a kialakítását tartja. This two examples from textbooks from the subtractive and additive approach. Subtractive in 1991 and additive from 2010. Itt látható egy példa, egy régi meg egy új tankönyvből. A 91-es tankönyv még szubtraktív módszerrel, a 2010-es, mind a kettő 10. osztályos tankönyv, a 2010-es pedig már hozzáadó módszerrel igyekszik tanítani. The use is not about the need to teach grammar or don't need to teach grammar. There is use about of methods.
the focus is on how can we teach language variations, how can we teach local language variations, dialects, code switchings, contact variation, and other. We think grammar should be teaching in a purely functional way. In this slide at my book about these methods, about additive methods, make the impossible possible. A lehetetlent lehetné, én követtem el ezt a könyvet, ebbe próbáltam összefoglalni az additív módszer használatára vonatkozó elméleti keretet, és van benne egy feladatgyűjtemény is, 5-től 9. osztályig. Ezek a feladatok a nyelvi változatosságnak, a helyi nyelvváltozatoknak a tanítására koncentrálnak. Application of the additive method subjects pedagogy axioms. All language versions have a rule and have a place in a life. No only standard is a valuable from aspect of our identity, most valuable dialects, Hungarian dialects from real life Transcarpathian Hungarian speakers. Nagyon fontos ennek a módszernek a működése szempontjából az az axióma, hogy a nyelv változatokban él, és nem a standard az egyetlen értékes változat. Nekünk kárpátaljai magyaroknak az identitásunk, az önazonosságunk szempontjából a nyelvjárási változatok még fontosabbak, vagy értékesebbek, mert a legtöbb szituációban az életben ezeket a nyelvjárási változatokat használjuk, vagy kontaktus változatokat használjuk, mert a standard változat nagyon sok szituációban már kiszorul az államnyelv miatt. Sok olyan szituációban, ahol mondjuk az anyaországban magától értetődően a standardet használják, mondjuk a hivatalokban, ott egy kisebbségi környezetben már az államnyelv használatos, és a magánszférában, a privát érintkezésben pedig senki nem a standardet használja, hanem a saját nyelvváltozatát, ami egy nyelvjárás, ami kontaktus jegyeket is mutat. First of all, we need to state it does not correspond to the standard norm. It can be used a correct, regular and good in Hungarian, a substandard variation too. We need to teach dialects and contact variation with additive approach, we can see the difference with standard and dialects, but from linguistics view, not valuable standard and dialect valuable so and standard valuable so. Prestige is another prestige have standard and another prestige have dialect or contact variation, but in real life situation will be good dialect too. Nem csak a standard lehet helyes, a standardnek csak a presztízse nagyobb, az értéke igazából nem nagyobb, mert vannak olyan szituációk az életben,
ahol nem a standardet használjuk, hanem a nyelvjárásokat, és azt kell megtanítani a tanulónak, hogy mi a különbség a standard és a nem standard változatok között, és milyen szituációkba kell a standardet, és milyen szituációkba a nem standard változatot használni. About the subtractive and additive methods, also we have arguments against the subtractive method. Subtractive methods, the linguistic discrimination, linguistic stigma, linguistic science. No, in a linguistic science, all languages and language variations are equivalent. Stigmatization of dialects at a stigmatization of the identity of student, identity of child, and the linguistic human right counter argument, stigmatization of the dialect language, its correction to correct is a language-based discrimination. Magyarul is elmondom, itt összeszedtem 3 szempontból, hogy mi szól a felcserélő szemlélet ellen. Nyelvészeti szempontból az, hogy a nyelvészet, mint tudomány tudja, hogy minden nyelvváltozat egyenlő. Ez csak társadalmi presztízsben különböznek, de nyelvészetileg egyenlőek. Pedagógiai ellenérv, hogy a gyereket önazonosságában bántjuk meg, sértjük meg, ha stigmatizáljuk az otthonról hozott nyelvét, és az pedig nyelvi emberi jogi kérdés, hogy egy embert a nyelvhasználata alapján ne bélyegezzünk meg, ne javítgassuk a beszédét, és nem mondjuk arra, ahogyan beszél, hogy helyes vagy helytelen, mert ez nyelvi alapú diszkrimináció, és a diszkrimináció az nem PC. Discrimination is not PC. It's a language-based discrimination too. És a hozzáadó módszernek az előnyei, the additive method results in development of the ability to use languages, oral and written situation, adapted language variations to the situation, development of tolerance for language and language variants, rejection of language-based stigma, and the development of mother tongue confidence. I think what is most important, the mother tongue confidence. Én azt gondolom, hogy az additív módszer hozzásegíthet bennünket arra, ez itt 4. van feltüntetve, mi úgy nevezzük magyarul, hogy anyanyelvi magabiztosság, vagy anyanyelvi otthonosság érzet, tehát, hogy tudjon, akarjon, szeressen beszélni a gyerek az anyanyelvén, és az additív módszerrel ki lehet alakítani a szóbeli és az írásbeli szinttereken is a szituációhoz igazodó nyelvhasználat képességét, a nyelvek és nyelvváltozatok iránti toleranciát, és meg lehet tanítani a gyereknek, hogy a nyelvi alapú megbélyegzés az nem jó dolog, meg lehet tanítani, vagy közvetíteni lehet ennek az elutasítását. És a következő diákon példák lesznek. In the following, you can see examples of how to use the method of additive approach in Hungarian language lessons. Tehát innentől igazából már magyarul folytatom, magyarok a diák, mert ezek magyar nyelvtankönyvekből vannak, és magyar tanárok számára érdekesek. I continue in Hungarian, examples in Hungarian from the Hungarian textbooks, because this can be interesting for Hungarian teachers. I hope so Hungarian teachers is also with us, and you can see these examples for Hungarian textbooks. És itt példák segítségével magyarázom, hogy hogyan lehet például egy nyelvjárási ige alapot additív módszerrel, kontrasztív módon tudatosítani, hogy milyen szituációban használjuk a nyelvjárási alapot, és milyen szituációban a standardet. Vagy ugyanez ugye a
nákozás jelenségére. Magyar tanárok értik már csak innentől kezdve, hogy ugye ezek a leginkább stigmatizált nyelvművelők által stigmatizált nyelvjárási jelenségek, a nákozás, a suksükölés, a szukszükölés, ez már kis szakmázás, és hogy álljunk ezekhez a nyelvjárási jelenségekhez additív módon, azokról szólnak ezek a diák, és hogyha vannak közöttünk magyar tanárok, és értik, és érdekli őket a példa is, vagy ezek a példák, akkor természetesen a diákat átküldöm, és részletesen megnézhetik, vagy ugyanerről olvashatnak az előbb bemutatott Lehetetlent lehetni című tantárgypedagógiai útmutatóban. Itt a suksükölésről, arról, hogy hogyan lehet a nyelvjárási változatokat a tanulókhoz eljuttatni, és itt konkrét feladatok vannak. It's examples from textbooks. Magyarul lehet, ezt nem olvasom fel, kollégákat, ha érdekli, akkor esetleg elküldöm. These examples for the Hungarian teachers. I give the slides from Hungarian teachers as you need this. És itt is továbbra feladatokat látunk. This example to developing communication skills in situation. What situation need we use a standard, and what situation maybe use with the local dialect. Itt osztályokra lebontva is vannak ilyen példáim, ezek részletesek, úgyhogy ezeket tényleg csak azokat terhelem vele, akik tanítanak, és akiket esetleg érdekel. Itt osztályokra lebontva voltak példák. Meg lehet majd ezeket nézni. And conclusion in English, vagy két nyelven. A következtetésekhez értünk, a példákat pedig, ha érdekli önöket, akkor megkaphatják. Mik a legfontosabb konklúziók? Our conclusion. The school with mother tongue education is one of the important settings for achieving the language goals of the Hungarian community in Transcarpathia. A magyar iskola azért olyan fontos a kárpátaljai magyarság számára, mert a közösség nyelvi céljainak az elérése az iskolán keresztül lehetséges. The use of approach, contents and methods of education on the mother tongue school influence the future of the community. Az, hogy a kárpátaljai magyar iskolákban milyen módszert, milyen tananyagtartalmat használunk, ezzel hatással vagyunk, befolyásoljuk a közösségnek a jövőjét. The additive and not the subtractive method helps to achieve the language planning, language policy and education policy goals of the Hungarian community in Transcarpathia. Az elején az előadásnak mondtam, hogy mik a közösségnek a nyelvi tervezési céljai, hogy a nyelv, a kultúra és a közösség megmaradjon. Ehhez az additív módszer segíti hozzá a közösséget. The additive methods is suitable for dealing with language disadvantages due to a lack of knowledge of languages and language variation. Az additív módszer alkalmas arra, hogy a nyelvi változatosságot bemutassuk, és a nyelvi hátrány kezelésére is megtanítsuk a tanulóinkat. Köszönöm a figyelmüket, thank you for your attention, and apologize for my English, but I hope so in slides you may read this sentence.
our Okay, sentence. thank you. Thank you, Dr. Aniko Vereksazi, for this presentation. So I was going to ask our audience if we have any Hungarian speakers with us present, because I myself personally, unfortunately, do not speak Hungarian. If I could maybe ask anyone who would like, now at the end, you give some, I'm sure, interesting examples of the additive approach, which you say is the best approach to solve problems in this region. So I was wondering if we have someone who could maybe translate just a few brief examples of how we can use the additive approach in the classroom. So some concrete examples so that we can see what that looks like in the classroom in practice. For example, Mm-hmm. one word. Words have a standard variation and have a dialect variation. Mm-hmm. Students use the dialect variation. Maybe students don't use the standard variation. Mm-hmm. What we need to do in Hungarian lessons, when students use the dialect variation, we don't see to this dialect variation incorrectly. Mm-hmm. Mm-hmm. We with approach, with editing approach, Mm-hmm. with contrastive approach, we need say what standard variation? Standard variation use what this situation, what local variation, dialect variation. This also a good variation, but we use not in this situation standard. We use this another situation with grandmas, with place market, with our village, and another. And standard variation we use in culture, from our studies, and also things. Mm-hmm. Okay, thank you. So you allow students to also use their dialects, their variants, and so you don't say, no, that's incorrect, but you validate the use and explain the different context in which the standard language is used and the dialects. Mm-hmm. Okay, all right. We need use and we need know the standard variation. Standard variation is important, but important for us local dialects too. Mm-hmm, mm-hmm. Okay, wonderful. Yeah. So, and you mentioned a lot of the reasons, even relating to the identity, the sense of identity of the child that is validated this way, and so on and so forth. And tolerance for other languages, other dialects is also reinforced that way. Yeah. Okay. Thank you. Good. I will invite the audience to present any questions if they have questions for our speaker today. Maybe some Hungarian speakers, if we have them. We have Hungarian speakers. We do? Yeah, okay. Maybe Dr. Anna Kolat. Maybe in Russian. If you have a question or a comment that you would like to share. No, thanks. Szia, Anna, én bénázok. Nem bénázol, nagyon jó volt. Ne, ja nimam nobenega vprašanja, ker sem poznam Aniko in poznam njeno delo zelo dobro. Samo toliko, da Aniko je prišla iz Bereksasa, tako kot je bilo tudi rečeno, pa ona tudi je govorila o tem. In jaz moram to podčrtati, da ta imajo na koledžu ali tukaj v Hodinka Antal Olimpija, ta so inštituta od Antala Hodinka, ena zelo mlada ekipa.
To pomeni, oni imajo zelo veliko znanstveno in strokovno delo, imajo knjige, imajo izvirne znanstvene članke. Samo to hočem poudariti, da to je zelo važna stvar, da imajo mladi, ki dajo to naprej. Jezik tudi ostane tako, če damo to naprej za drugo generacijo. In tako je, znanost ostane tudi tako, če imamo nachwuchs. Jaz nisem za angleški jezik, jaz sem za nemški jezik, sem študirala germanistiko, zaradi tega to mi malo težka stvar, ampak to je važno in oni delajo, oni to so majstri v tem področju. To pomeni veliko. Dobro, ne, to je resnično, ali ne vem kaj, to je res. In zaradi tega sem mislila na Aniko, ko smo dogovorili o tem, kaj in kdo in zakaj. In to je tisti Anschauung, kaj pomeni subtraktivna pa aditivna dvojezičnost. To je zelo, zelo važno, se strinjam s tem seveda, da tukaj v manjšini mora oseba biti dvojezično, seveda, to pomeni dva različne, interlingval in tudi intralingval. To pomeni tukaj, naprimer v Prekmurju, oni imajo slovenski jezik in imajo madžarski jezik in v madžarskem jeziku morajo imeti štandard, tako kot Aniko zelo lepo razlagala, zakaj, ampak morajo imeti tudi kontaktna varianta, vernakular, ker to je njegov materni jezik. In oni reče, ne, jaz sem iz Madžarske, Madžarka iz Madžarske, ampak to pomeni, da materni jezik ni madžarski jezik, materni jezik, kontaktna varianta, vernakularna varianta madžarskega jezika in štandard varianta pa se naučijo v šoli. In to ima šola zelo, zelo veliko odgovornost. Tako kot Aniko je razlagala, da tudi pozitivna attituda moramo poučevati, da to ne izgubijo, da to je važna stvar, ker morajo biti v tem kontaktnem variantu ali jeziku doma. To je važno, tudi Aniko je to povedala nam. Zelo sem vesela, da spet sem lahko slišala o tem in to je bilo zame zelo, še vedno interesantno, zanimivo, ker vedno dobim nekaj novo motivacijo. No, hvala lepa. So thank you for your comments, Dr. Anna Kulat. So just to briefly summarize for you, Dr. Aniko. So Professor Anna says that this was a very interesting presentation and she agrees completely with your views on the additive and subtractive approaches. And that she also would like to emphasize that the people working in this area at your institution are a very young team, and she finds this also very inspiring and a positive thing, because it's the young generations that can also then help transmit the knowledge on. So thank you, Professor Anna, for your comments. Any questions that we maybe have for our presenter today? Yeah. Okay. So Dr. Aniko, you said that you are also willing to share your slides with anyone who is interested, right? Mm-hmm. Okay, so if anybody is interested, we will probably ask you, Dr. Aniko, to forward us your presentation so that we can upload it internally to our portal so that we can share it. I send these slides for your email. Okay, thank you. Wonderful. Great. So we will also share it there. But if you would like to receive it via email, just write to us and we will send you the presentation. Yeah. So if there are no other questions or comments at this point, I will say thank you to everyone who has participated, and especially thank you to Dr. Aniko Bereksazi, who has given this interesting and fascinating presentation. And I will wish you a pleasant rest of today, so a pleasant evening. Thank you for joining us, and
Örülök, hogy láttalak, Anna. És örülök, vigyázz magadra, szia! Szia. Szia, szia! Lako noć na svidenje, hvala lepa za vabilo. Do svidanja. Ja, Szia, hvala. vigyázz, na svidenje. Torej, hvala vsem tudi z moje strani. Lep pozdrav, hvala lepa in nasvidenje. Se vidimo Na svidenje. nasvidenje. Adijo.